Felelősség. Sok ember nem tudja, hogy amiket mond, annak felelőssége van. Lehet éppen egy sebet okozol az, amit mondasz, de lehet, hogy boldogság. Hiba, amit hiába beszéltek meg, utána soha nem lesz olyan, vagy nem is lesz tovább. Szeretlek. A szó, amivel az emberek dumálóznak, pedig súlya van. A türelem annak a jele, hogy valamit igazán akarsz. És hogy az a valami, vagy valaki igazán értékes.